Na kiskezi csókolom, sziasztok fiúk, lányok, Paplovag vagyok, itt is vagyunk, elnézést a pici csúszásért. Történt egy baleset, aztán úgy volt, hogy el kell mennem itthonról, de aztán mégse kell elmennem itthonról, mert megjött az autómentő, meg ilyenek. Hugo még kicsit ráfáztak most. Aztán. Ez ilyen, folytatjuk a Harry Pottert, hiszen szeretnénk végigvinni a játékot. Nincs azonosítatlan felszerelésem. És bizony ez azt kell, hogy akár játszunk is vele, nem hagyjuk csak úgy magára a játékot. Kell nekünk sok healing potion, az biztos. Kár, hogy nincsen már ilyen kevergetős móka, szóval hogy a mini játék az egyszer kellett, amikor megtanultad, és akkor azóta igazából nincs jelentősége, csak rányomsz, aztán megcsinálja. Ha jól tudom, a szerver tiltja, hogy férfi-hölgyet RP-zzen, nem? Volt nálunk ilyen. Igazából nem szeretjük. Azért nem, mert hogy nem volt még soha olyan, hogy mondjuk minőségi hangtorzító lenne a dolog, és igazából ez nem túl jó. Úgy tudom, hogy szereptévesztéssel szokták ezt jutalmazni a srácok, hogyha valaki férfiként nőt RP-zik. Én nem nagyon értem, hogy egyébként miért. Én aztán leszarnám, hogy ki mit akar RP-zni. Csak RP-zze azt. De nem szeretik a srácok. A többiek. Azt lehet tudni, hogy hány darabunk van ilyenkor? 13. Hát 13 azért az csak elég lesz. Csak elég lesz valamire. Mi? Beast? Egy darab beastem nincsen, nem tudom miről beszél, ez be van rúgva. Szoba erkélyének vagy padlójának megváltoztatása, az a küldetésem van. Revelio. Cinquacerio. Hú, ti emlékeztek, mit kell csinálni? Megváltoztassuk a dolgokat? Protego. Hú. Kicsit elfelejtettem a dolgokat egyébként. Akkor... ez menő azért. Oké. 3-4, szerintem utoljára rákötöttem a kontrollert, és azért volt, hogy könnyebben ment. Ugye megnézem, hogy ha görgetővel, tudom. Hol vannak a nagy varázslataim? Várjatok. Fú, nagyon rossz fiú vagyok most. Na. Megidéző varázslat. Átváltoztató varázslat. Eltávolító varázslat. Akkor megváltoztató varázslat. Ez jó lesz. Super. Ambiance kell. Dick. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks Hi, you'll Dick. enjoy it. Show me your magic, Dick. I mean, not your magic, course. Dick. What sort of overall look most appeals to you? Hűvös, holdfényes környezet, tökéletesen jó hangzik, szeretem a szobát, hogy ez holdvilágítanak. Valami természetes, földszerűt szeretem, a szoba olyan természetes, földes hangulatú lenne, mint egy szabadban lennék. Sötét, titokzatos szobába tudok a legjobban koncentrálni. Szeretem, a szoba titokzatos lenne, hárborzongató, mint hogy tiltott erdőben lennék, árnyakkal körülve. Ez jó az. Juttasd be magad Azkabanba, vagy olyankor jár valami negatívon? TikTokon láttam, hogy lehet olyat. Nem tudom. Még nem voltunk ott. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back.
Now you have learned a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Akkor lesznek állataink. Már van valami olyasmi is, hogy lehetnek állataid, meg hasonló. Kis babafarm. Hát ez nő. Lassan egy klubház. An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Use it wisely. Oké. El Sunyio. Aha. És ezt nyitotta itt meg nekünk. Nem látok egyébként lényegi dolgot benne, azon kívül, hogy ide is le tudom pakolni ugyanazt a pár dolgot. Adom, új dolgokat nem tanultam meg, nézzük csak. Ugyan. Bájitalok. Ez kis, és akkor lehet majd nagyobbak. Aha, de várjál, volt itt még valami. Ez micsoda? Ó, még üstöt is lehet. Hát ezeket majd meg kell venni, gondolom, a izébe. Csumbavambában. És akkor jó lesz. Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Mibe vagyok? Mardekáros vagyok. Az néha lever egyet neki? Az összes lever neki egyet néha, jól van. Na nézzük csak a küldetéseket. Azt mondja, találkozz Sebastiannal. Kérdés, hogy mennyire van rohadtul messze. Ó, nincs messze. Nincs messze, csak lent van. Az meg nem probléma. Finxendio! És meg is jöttünk. Na nézzük. Modból olyat láttam, hogy a képek helyén Ricardo, Milos, Kenny. Ez kegyetlen. Nekem stukkerem van. Most. Egy revolver. Be akartam rakni Shrekket izének, seprűnek, de valamiért nem működik. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. Az Undercroft árnyékában. There's a secret passage just here. It's well disguised. Expelliarmus! Látod, ilyen kis tukkerem van.
Na nézzük. Miért én mentem be egyedül? How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt, Ó, he named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. hopp. Nem azonosító hátsó tétel. I should Hajjaj. tell you, I swore to ismeretlen Ominous I would kula. safeguard. Incendio! So please, keep it between us. He never confides in anyone. These trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize it. Ez elég jó lett az Incendium. Never been caught. Jól upgrade-eltük. I know Ominous. Met him in our common room. I've noticed he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Az Ominous, azt hiszem, az meg a izének, a Voldemortnak a rokonja. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Of course. Ominous spoke to me about his family when we first met. To say that he has no love lost for them is an understatement. Glad you understand. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Ó, Like what? Avada the Kedavra, blasting curse. kurva! Professors Menni say fog. it's not an appropriate spell to teach Szerintetek students. berakták már ezt a voice line-t modok közé? Hogy azt mondja, érte? Ez nevetséges, a megfelelő mágikus oktatások minden varázslatot tartalmazni kellene. Így van. A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. Na nézzük, mit tanulunk. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Confingo! You're getting it. Ready to actually try it out? Na várjál. Azt mondja, beraktam oda a befingót. Így. Azt kell megnézni, hogy van még olyan, amit nem használunk. Nem látok olyan. Ezek még lokkoltak. Confringo the target. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think nice work. How's it feel? It's a tad hot. That's it. I think I've got it. Well done. Tetszik egyébként, ez jó cucc. Ezt kéne az alaplövésem helyére rakni. Csip helyette pam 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 pam. I have to say, Omnis Voldemort egyik felmenője, a nevéből azért nem derül ki, mert magyar fordításban más volt a családnév. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, Jó. there's something about that spell that's addictive. Készen még több, ez pontos volt. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along.
Meet Anne. Potter vérvonala is benne van a játékban? Nem tudom, de gondolom, hogy nagy zicser lenne kiadni. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. Cheers, By mate. the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Hogsmeade, did he? Nothing gets past you. I'll tell you what I can. Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts. Gringotts? When were you there? Professor Fig and I wound up there after the dragon attack. There was this port key that... A port key? To Gringotts? Well, it's all a bit convoluted. I'm listening. You must Mondjuk a promise to igazat. keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? Ancient magic! I don't know what I was expecting to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Minden Ranrock varázslatot after you, megtanulom. I suspect a bit more time practicing the blasting curses in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. Keep this between When I my head to ass. Feldcroft, I'll send you an Kifingo! Olyan szépen fut ez a játék, és olyan szép. Nagyon jól megcsinálták. Még mindig ilyen. Nagyon meglepő, hogy ilyen jól sikerült. Nem tudom, hogy játsszál meg egyébként bárki streamer, mert úgy láttam, hogy amint kijött a Forest, egyből kijöttem. Ó, itt van az Ominous. I was just heading to our common room. I've recognized that voice. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. Nem kell fenyegetőzni, nem fogok semmit sem mondani. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to be fearful about this. Nagy szerencséd van, te srác. Incendio! Nem tudlak kinyírni. Pedig szeretnélek. Na nézzük. Azt mondja. Jelenleg nem követ semmit. Hát úgy követlek, bepisilsz. Nézzük a gíreken. Új köpeny. Ó, aha. Na várjatok, van nekünk egy térképünk. Hogy is megyünk a nem akarásnak nyögése szobába? Titkos szobák.
Térképterem, a szükségszobája. A térkép... Valami rémlik. Térképterem. Az ilyen Asian Magic-es vízi volt. Come and Csöcsleg. see me as soon as you can. I've returned from a rather unproductive trip to the ministry, hoping your time has been more fruitful than mine. Szuper. I would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be Jó, used to megtanuljuk a levitate objects for a Wingardium short Leviosa-t. time. Once you've completed a few Azt mondja, Distinguished School Robe. Hülye vagy? Hát ez egy aranyszínű ruha. Hát már rajtam is van. Megbocsátatatlan megnövelt sebzés átokozott célpontokon. tasks, do see me after class. Azt a tanárnőt meg lehet dugni a játékba egyébként. Volt erről valami duma. Össze lehet vele kavarni, és akkor nagy bánatos hiszti van, hogy jaj, nem lehet, mert megtudják, és akkor most hogyan tovább, nem találkozhatunk többet. Oké. Először elmegyünk, dumálunk a csókával. Vagy ezt találjuk meg a Wingardium Leviosa. Ez se lenne rossz. Na várjál. J, mint János. Főküldetés, feladatok. Hát itt 2 küldés van, amit nem csináltam meg. Na majd most. Várjál, ez most azt mutatja, hogy lefele van. I don't get it. Egy, 2, 3, 4. Mi kell itt? 0, meg 3. A 2-es, az egy unicorn is. De ez nem adja be az unicornist. Ó, itt is van, várja. A 2. Így, meg 2, meg... De akkor oda mi kéne, várjál? 0, 3, 5. Én azt gondolom, hogy a 2-t írjuk el. Vagy úgy van, hogy 0, 9. Ja, értem, akkor ez kecske. Hogyha 0-tól van. Az pedig... 0, 1. Az 5. És akkor kell még nekünk 7. Ami 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Az egy ilyen furcsa péniszerű jóvány. Ez. Köszi! Na, erre nem gondoltam, hogy 0-tól van. Ez egy jó segítség volt. Szia, Kiki! Azonosítatlan fejtárgy. That's me like. Itt az a kérdés, hogyha én itt felmegyek, gondolom, az csak még rosszabb lesz. Bár lehet, hogy nem, mert hogy itt meg talán le lehet menni.
Te egyre feljebb megyek. Jó, valahogy lejutok. Hogy ne legyen a nevem falhoz vert lókolmász. Bemegyünk a női WC-be és lehúzzuk az összeset. Ó, hát itt valaki főz. Kezet nem lehet benne most. És akkor hol a fiú WC? Vagy itt ez ilyen univerzális? Hát gondolom ez a Ku Klux Klános lesz a férfi WC. Aha, várja, elbújjunk előle. Érdekes, hogy csak a női... Ó, itt vannak a piszoárok. Nagyon helyes. Érdekes, hogy csak a női WC-be voltak különleges dolgok. Revelio. Csá, Gimli. Az micsoda? Accio. Confringo. Accio. Ó. Ezt is felfedeztük. Revelio. Jó irányba megyek egyáltalán? Hát elméletileg igen. Csókolom. Ó, de ez a füge úr. Tehát én nem a füge úrhoz akarok menni most. Jó, mindegy, szarunkra megyünk a füge úrhoz. You're back. Finally. Szép napot, füge úr! Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. I received a flurry of messages from Professor Black's house elf, Scrope. Scrope sent you messages? Yes, I thought it was odd too. He asked me to meet him and then told me to take the toast. A papi már így is varázslatos. Minek neki a máguskodás? That's where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is... Amúgy az üst az egy easter egg akart lenni, mikor a 100 fülé főzetet főzik. I went there and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. We need to bring the book. Na nézzük. The room is called the Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. Rackham. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. To think it was beneath us all this time. Jól néz ki ez a hely. Otthonos. Ráhibáztál? Mire, Zoli? Aha. Történik valami. Looks promising.
Óvatosan öreg, mert hogyha meghalsz, There's Hogsmeade. akkor az ránk kenik. And over here, the Forbidden Forest. And of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this. Ooh, shibirimbo. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? How And do you my young friend, do? see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability. Ez be is The rakjuk ezt a potential and power of gavrát which will szépen unlock gombra. should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Elnézést, ezt meg kellett csinálnom. Így már is jobb. You and your friend Charles spoke of the portkey and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, Ja, 100 bodes fű. well. Értem, The trials értem. were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces. Traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? Na nézzük. Oké. I know that tower. Meglepően ez egy It's not far. térkép. You may have seen it yourself. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned.
Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone. Senkinek nem mondom el, nyugodj meg, Füge, csak majd a haveromnak a Mordekárba, meg még pár embernek, de azon kívül senkinek. Szinte zero. Szintet léptünk, 45 HP pluszba. Nagyon jó. Nem ezt akartam, hanem azt akartam, hogy akkor tehetségem is nő, nem? Sötét művészetek. 16-os szintűnek kellene. Flipendo olyan hatásokra van az ellen, mint egy átok. Az átkozott ellenségre fokozott sebzést kapnak. Nekem nincs is meg a flipendom, szóval az a probléma. Itt a core, az alapok. Ancient Magic Throw elkapja és eldobja a lefegyverzett ellenséges fegyvereket. Ez a lefegyverzés varázslat tovább fejlesztése, vagy ezek új varázslatok? A varázslatok lehűlési idejét tudjuk ezzel. Lopakodás. Nem rossz. Ez micsoda? Wow, ez nagyon gizdán néz ki. Oké, szükségszéklete. Sebezhetetlenség. Ez dupla káposzta. Az a baj, hogy kellene ültetnem ilyen káposztákat, hogy ennek legyen értelme is. Rettentő lusta vagyok. Levióz... a bimbumot lehet fejleszteni. Mit csinál? A bimbum, az hozzá dob még 2 bimbumot. Akarom. Jó, így ezzel meg is vagyunk. Gyűjteményekbe kaptunk valamit. Szerintem az csak a kép. Így van. Jó. Jó, ezek is megvannak. Küldetések. Hát 24 az egyet adna hozzá. Igazából miért ne? Jó. Sityak. Az ismeretlen varázssityak. Hát azt elmegyünk és megcsináljuk. Szia Zolikám. Hát a nem GTA-t nem szokták olyan sokan nézni. Szóval az, hogy most 40-en itt vagyunk élő adásban, az egyébként ahhoz képest nem is olyan rossz. Főleg, hogyha azt nézed, hogy általában végigjátszásokat kevesebb, mint 1000-en szokták visszanézni. Szóval én ennek a 40 embernek is nagyon hálás vagyok. Ja, megcsúsztunk egy 4 órát, mert hugoméknak balesete volt, és úgy volt, hogy el kell mennem, de végül nem kellett. Szerencsére nem lett bajuk csak az autónak. Nézzük csak, itt van, ezt azonosítjuk. Feltűnő Prézli sityak. Add már ám azt a Prézli sityakot, ne legyél már egy olyan irigy. 42, hát ez nagyon sok upgrade. Nekromantikus védelem, infernáli okozott sebzés csökken. Na. Nézzétek meg, milyen csinos lettem. Hogy a fenébe néz ki.
Legalább készítettem mellé a popcorn. Ennyi. Egy jó popcorn a stream mellé, hát ne vicceljél. Világtérkép kellene nekünk, még hülyeségeket nyomkodok. Hú, az jó messze van. Már nem azért. Ez itt a tiltott erdő, ugye? Pufi barlang. Az jó. Hogsmeade. Elmehetnénk Hogsmeade-be egyébként. Vásárolni. Jézus, minden rendben van, ugye? Hát figyelj, valami szétesett az autóba, és kifolyt az összes olaj, meg ilyenek. Volt körülbelül egy fél éve egy motorgenerálozása, amikor felújították a motort. Remélem, hogy nem az esett szét. Mert ha igen, akkor szerintem azt az autót akkor be lehet lökni a vizébe, a Dunába. Mert alapból ér körülbelül 1 milliót ez az autó, azt hiszem, vagy 1 millió 7, már nem emlékszem mennyi. És akkor abból szerintem csak a motor lenne még 1 millió, hogy ezt felújítsa az ember. Csukolom. Itt mik vannak? Ó, sütikét lehet enni. Ezt megmondja a jövőben? Ha fél éve volt, annak garanciásnak kéne lennie. Hát igen, ha nem ismerős szerelő csinálta volna, akkor gondolom, hogy garanciás kellene legyen. Meglátjuk. Anyám intézte ezt a szerelést. Hopp, 16 goldot loptam. 2-es szintű zár. Mikor tanulok meg zárat feltörni? Nagyon szeretnék. Szia, Gábor! Az úrral lehet beszélgetni esetleg, hogy nem tudom, vennék valamit? Akkor ezek egy tortát. Ez a régi autóm aztán megvette hugomnak a faszia, csak még nem írtuk át a nevére. Csak a baj van azzal azóta. Sziasztok, cicuk! Szia, cica! Mondhatni szerencsém volt, mert amíg én ültem az autóban, semmi baja nem volt. Azt most hirtelen minden. Csókolom. Jöttem vásárolni. Ó, hogy itt ilyen ruhák vannak itt. És nem is kerülnek sokba egyébként. Hát veszek egy legendás sálat, az biztos. Veszek egy legendás köpenyet is. Így. Nézzük csak. Nem ezt akartam. Sálacska. Good. Köpenyecske. Nincs alkalmazott tulajdonság. Hogyan lehet belerakni tulajdonságokat? Mert itt írja, hogy van a másiknak. Fura. Értem, hogy egy kicsit nagyobb, de hát annak meg ilyen csiribucsiriája. Mindegy. Ja.
Adjuk el a cuccokat, amik nem kellene. If I haven't said it before, it's a pleasure doing business with you. Remélem, hogy nem tudom eladni azt, ami rajtam van. Mert ha igen, akkor bajban leszünk. Sajnálom, nálam egyszer anyám kocsijába elfolyt az összes hűtővíz alattam. Egy szerelésnél elfelejtették vissza. Rögzíteni a hűtőcsövet. Fél óránként mentem 2 percet, hogy lábon legalább a cégig elérjek, az durva. Paplovaggamingben ott is virít az új shortsnak való a klipszobában. Nagyon szépen köszönöm. Nem merek többet eladni. Persze, hogy eladtam a faszba azt is, ami rajtam volt. Jó van. Na mindegy. Ja. Azt láttátok? Ott van egy sunyi láda. Az 500 gold. Hopp, köszi. Ezért mondtam, hogy nem kerül olyan sokba, mert 500 arany egy ilyen láda, és már egy csomót találtam. Megijedtem. Tricks and jokes. Csokolom. Aha, ez is csak ilyen izén. Ökörködés, de nem lehet vásárolni. Aha, gyere csak ide. Na itt mi történik? Erre van valami. Az a tükör, fingom sincs az, amit kell csinálni. Ki fingó? Hogsmeade, here I come. Revelio. Accio. Kéz megvan. Revelio. Kis pénzecske. Erre is vannak dolgok. Még egy kis pénz. Király. Figyelj, még 3 ilyen izét kéne eltalálnom. Cuclit. Csókolom. Ennél lehetett seprűt venni, nem? Hogy lehet fejleszteni a seprűt, tesó? Tudjátok, mint gondolkozom? Lehet, hogy a Shrekkes seprű az egy bizonyos seprűre megy rá. Mindjárt megnézem. Hogwarts Legacy replace Aeromancer Broom. Hát és ez melyik? Nem lehet, hogy azon van egyébként alapból. Nem, ez az Ember Dash. Ó, geci, melyik az Aeromancer? Főleg így, hogy nem magyarul van, így problémásabb. Vagy megveszük az összeset, azt sem. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Thanks for stopping by.
Hope to see you. Na nézzük csak. Oké. Okay. Akkor megvolt a hiba. Ez lesz. Jó van. Nem Shrek, de ez nekem megfelel. Nagyon jó. Fú, melyikkel szállok fel a izére, seprűre? Azt hirtelen kimehetem. Protego az ez. GX V B Control Alt nem jut eszembe, mivel kell felszállni. Ti emlékeztek? Az a baj, hogy az a fő problémám, hogy kontrolleren játszottunk utoljára. És emiatt teljesen jól elfelejtettem. Mindjárt megnézzük, hát a beállításokból ott lesz. Azt mondja, a repülés, séta, boost, felszállni, leszállni, mutasd az elemet, menj előre, hogy hívom elő a seprűt. Párbeszéd, megidézés udvara, állatok megerősítése, Jézus fasza. Szörnyetek megidézése, szövőszék átvált, minijátékok, alohumóra. Mi a fene? Nincs egy kicsit túltolva? Na várjál, gyalog, sprintek, itt vannak, sétaugrás. Mounts. Melyik a megidézés? Nem tudom, B-tír meg ilyenek. B, V, O. Hát nem az N betű. Mindjárt megkeresem. Rákeresek ezen. Még azt írja, hogy B. Nem. A PC-n a 3-as kell nyomva tartanunk. Hát ez nem jött össze. Tab 3. Ez az. Már is jobb, mehetünk gyerekek. Tökéletes. Mindjárt odaérünk. Nagyon tetszik. Ídni. A varázsbanán. Jaj, nagyon jó. Szia papi, nagyon tetszett a csütörtöki RP, főleg amit Pufinak mondtál, morális support, nagyon tetszett. Fú, én erre nem emlékszem annyira, de Zolikám, nagyon szépen köszönöm a támogatásodat. Úr vagy te az urak között. Profi lett ez a banán. Igazi kézműves. Over here. Csókolom, Füge úr. We are not. Ranrock's loyalists
Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, Most úgy fog csajozni, hogy fel akarsz szállni a banánomra? Hát látod, mekkora banán van alattam, baby. Eljössz egy kávéra? Let's go. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. És ő nem akar láthatatlanná válni? Azért. Ha észrevehető, hogy érsz el egy jelenséget, akkor a pénisz varázslattal tudod alkalmazni. Tartós cselekvés. Képtelenséget csinál. Aha. Én nem ismerem azt a varázslatot. Van egy ilyen problémám. Stay hidden and cast Petrificus Totalus. Mit? Azt mondja, hogy varázsoljak neki Bifidus Essensis-t, de én nem ismerem azt a varázslatot. Ilyen komi van. Kéne ismernem? Essential. Jaj, várja, itt vannak ilyen izék. Tévedtem, mégis ismerem. Stupefy. Közel kell már nem is F betű. Nézzük a többit, mert egyébként akkor jó lenne, hogy megismerném ezt. Megidéző célzott. Oké. Reverio. Ez a Protego. Ez meg ez a Stupidify. Hopp. Hát figyelj, itt azt írta nekem, hogy F betűt nyomja meg, semmit nem csinál. Nagyon közel kell lennem? Igen. Oké, ez roncsba ment. There must be something here. Ramrock said so. Erre kell menjünk. There must be something here. Ramrock said so. You haven't had mushroom stew like what my mother used to make? Oh, like heads of lettuce those mushrooms were. Petrificus Totalus. Összeset kinyírom a faszomba. There must be something here. Ramrock said so. Egy trón. Egy ládikó. Úgy sejtem, hogy 4-jel meg kell küzdenünk. Nem hiszem, hogy ott egymás mellett ezeket el lehet úgy bűvölni, hogy abban ne legyen problémánk. Bár mondjuk ebből még ki is nézem, hogy hát. Oké, eddig ez kafa. Simán besúnyogunk. És ez dobott is nekem valamit. Azonosíthatlan előlaptétel. Jaj, de jó. Aha. Szutyok. Egy kis szutyok, mindig jó jön. Na nézzük. Kutassátok át a tornyot és a környékét, keressetek bármit, aminek köze van a nevekhez. Amit itt találtok, az lehet a kulcsa annak, hogy Goblinkind végre elfoglalja az üt meg illető helyét. Goblinkind az
az ők, a goblinok. A goblin faj. Ajaj. Ő sárga. Aj, elfelejtettem, mivel hílelek. G. Ja, ezeket kipucoltuk. It's more than mere coincidence that we encountered Ranrock's loyalists here. Incendio! Erre van valami barlang is, úgy látom. Aztán... Oké, megyek vissza, sietek. Most nem szabad. Azt mutatja, hogy F most nem szabad, Ottó. Ez a fordító program nem mindig működik. Fújva. Hát figyelj, azoknak jó, akik nem tudnak egyáltalán angolul. Mi tesztből raktuk fel, de az igazság, hogy nem zavaró, hogy azt mondja, hogy ne. Ó, végre! Akarom az unlocking spellt. Azonnal. Someone was an avid reader. Can't say I'm familiar with many of these titles. Revelio. In the midnight hour, she cried, mo, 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 Revelio. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Welcome to San Bakar's Tower. Itt van a Percy. Biztos ő csinálta. Did you say San Bakar's Tower? San Bakar. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Na, csak nem az a barlang lesz. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Szupi. A reservoir of ancient magic, downstairs, near the entry. Okay. Revelio. Nem tudok erre lecsúszni. Nem, de hát megiszok egy teját. És itt leugrok simán. Hopp. Mégse a barlang. Szeva, Lacikám!
Az első próba. I've seen this before, in Gringotts and the restricted section. Revelio. Suspicious. Gondolom egyébként, mivel próba, nem lesz sok értelme annak, hogy én is sunnyogom. Impressive. That must have done something. Best have a look around. Ugye ez biztos tett valamit, jobb a körbenézek. Hát látod, hogy ott a híd, tesó. Két csinos kincses láda. Mondjuk sok mindent nem ad egyébként. A 24 gold azért ez nem egy csoda. Néz ki ez az ajtó, mint egy ilyen arc. Felnőtt lét, nem jut eszedbe először, hogy fú, de jól néz ki, hanem mi meló lehetett ezt kitakarítani. Igen. Sokat kell fizetni a takarítónőnek, az biztos. Revelio. Jó, persze, mindjárt csak először a loot. Aranyszínű fából készült szemüveg. 13-as védekezés. As védekezés. More traces of ancient magic. Something must be different. Ez a tojás nekem suspicious. Jól néz ki. Jézus, beszartam. At least I know what to expect this time. Bam! Incendio. Expelliarmus. Expelliarmus! Ennyi? Hát ezeket lekentem. These look familiar. Még egy kapu. Nem mentem át rajta, ne ránts át rajta. Ott láttam egy ládát. Nagyon morcos leszek, hogyha átrántasz rajta. Oké. Okay. Jó étákos, jó pihenést. Oké. Okay.
more statues. Confringo! Accio! Incendio! Levioso! Protego! Incendio! Confringo! Expelliarmus! Incendio! Confringo! No. Levioso! Incendio! Confringo! Expelliarmus! Oké, lesomtuk ezeket is. Én azt nem értem, hogy most ez egy dolog, hogy én... Ó, ne is, az bezárult. Pont ezt akartam, hogy ott volt egy ilyen kapu, hogy most... Volt-e jelentősége, hogy én ezt összemütyűröztem. Lehet, hogy kihagytam ezzel valami jót. Revelio. Accio. Aha. Hát egy lépcső. Ez nem volt túl feltűnő. Tükröm, mondd meg nékem. Mi lesz, hogyha itt leesek szépen? Revelio. Accio. Levioso. Mi van? What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. Accio. Seems I ought to explore this archway from both sides. Aha. Értem. És most, hogy ilyenkor áthúztam, hogyha visszamegyek, amikor már épp a dolog, akkor megint jó lesz. Mert most megint fogom tudni húzogatni.
Így van. Így. Hát na, profi húzogatós vagy. Ó, Ottó. Jó van, hát majdnem sikerült. Ezt kicsit elcseszerintettem. Majd most. Oda húzzuk, beparkolunk, mehetünk tovább. I'll never get used to these floors. Kakió. Revelio. Confringo. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Confringo. Incendio. Protego. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Incendio. Confringo. Ó, és vannak ilyen bébik is. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Ígyni. Faljuk magunkba az Ancient Magic-et. Ó, baszki, erről lemaradtunk pont. Na se baj. Revelio. Revelio! Accio. Accio. Na hát ez nem volt olyan bonyolult, mint gondolták, hogy bonyolult lesz. Gondolom én. Revelio. Now to see what's changed on each side of this archway. Ó, kis healing poti. Csak nem nagy fight lesz, vagy úgy gondolták, hogy ezek nagy fightok voltak eddig? Szia, Christopher! Kaptunk még 5-öt. Egyre biztosabb vagyok benne, hogy nagy fight lesz, és itt van egy kurva nagy boltív, szóval készítsétek a testeteket. Confringo. I like the look of this. Confringo. Protego. Au. Incendio. Confringo. Incendio. Confringo. Levioso. Accio. Incendio.
Bam! Ó, és most jön a Lord basszával. Pusztítsd a gömböt, miközben töltődik. Azt kellett volna elpusztítanom, I guess. Nem vagyok olyan jó gömbpusztító. Oké, sikerül. Nem volt túl könnyű. What a relief. Ez egy micsoda megkönnyebbülés. Hát egyébként igen. Azért pár healing potion-t eldurrantottunk ez alatt a fight ellen. Ez kizdán néz ki nagyon. Another pensive. Na nézzük. A könnye mi? Ellenségei könnyű akarjálni. Miriam Hawk. It is agonizing to see those we love suffer. A zene hangos, és a duma halk. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know. Szia Ricsikém, köszönöm szépen. You're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Papi, ma a harmadik napja, hogy elkezdtem Budapesten játszani, kicsit szokni kell, de nagyon jó hely, és ritka kedves emberek játszanak rajta. És ezt nagyba köszönhetjük neked. Hatalmas pacsi és jó játékot. Ricsikém, érezd jól magad. Ez a lényeg. Én ennek csak örülök.
Nagyon szépen köszönöm a pozitív szavakat. Oh, Miss Morgana, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Another memory. Now to find a way out of here. Revelio! Nagyon jól néz ki ez a szobor. Annyira gyönyörű ez a játék. Nagyon... Crystallized stone. That must be the way back to the map. Mindig rácsodálkozik az ember. Azért 2023-ban így kéne kinézni a játékoknak, valljuk be. De egy-két olyan rusnya szar is ki szokott jönni. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. Láttalak meg korábban téged a Gringotts Pensívbe, Rackham professzor. Láttalak meg, ismerősnek? We saw you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. Rackham, so Seckham. You found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that Pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You'll need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then... Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive. Before the witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Serona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... my studies. Don't forget your studies! El kéne mennünk tanulni, mert van csomó csiribú-csiribá. Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Swirling magic. Ez egy gyönyörű játék, majd jön egy átjátszó videó, és sokkal csúnyább, mint maga a játék. Minek? Most gondolom, hogy csak azt akartam mutatni, hogy beköszöntött az ősz.
Be is gyújtottunk. Kérdés teljesült. Percival. Szintlépés? Nincs szintlépés. Veszek egy almát bosszúval. Olvass el az e-mailjét. Az összes megvan. Jó, oké. Meg kéne mennünk most már tanulni nagyon. Kezdjük ezzel a bepúzóval. Az Alohomóra. Várjál, Alohomóra az a zárfeltörős. Már ott vagyok. Ott vagyok. Az kell nekem. Srácok, egyébként, hogyha szeretitek a funny videókat, meg ilyenek, a tűzpróbába felkerült az új pálinka kóstolós videó. Szóval érdemes arra is rálesnetek esetleg majd. Én meg megpróbálok rájönni, hogy oda hogy jutok el. Így egy kicsit könnyebb lesz. Most már nem leestem a vérbe. Szuper, felfedeztük a nagy lépcsőházat. Revelio. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Aha. Kestudió. Csiklandozd a körtét! Micsoda? Megtaláltam a menzát. Revelio. Konyhai asztalok. Kösz. Aha. Találtunk egy új ruhát is. Pam pam pom. Egyen jobb, mint ami rajtunk van. Revelio. Okay. Sika. Ezért kell nekünk a lockpick. Revelio. Én már láttam az új videót, és nagyon tetszett. Igen, élvezhető volt, mert elbasztam a mikrofont. Azért kérdezem, hogy akkor ezek szerint jó volt. Attól függetlenül, hogy a hang nem lett tökéletes. Most bajban vagyok, gyerekek, mert itt van ez a itt van ez a kérdőjeles kolbász, és nem látom, hogy hol kéne beforgatni, vagy mihez. Revelio. Aha, ott egyel feljebb lesz. Négy meg kecske, az 0, 1, 2, 4 meg 2, 6, akkor az a kérdőjel, ez a bánatfejű. A két kérdőjel 6, meg 5-öt kell, az 0, 1, 2, 3, 4,
őt. Az ilyen sok kezű, sok lábú, sok arc. Nézzük csak. What are you up to now? Ez lesz. Egyszer ráér ez az ember, akkor onnantól kezdve már nem bonyolult ez. Revelio. Itt miért is kell várakoznom? Itt mi van? Ez kicsoda? Hát biztos nem tőle tanulok meg lockpickelni. Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Anélkül is nagyon ijesztő volt, szerintem nem befolyásolta annyira. Akkor jó, was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was... Do you see that curious statue over there? És ez miért is jó most nekem? Now, if you wouldn't mind humoring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Sikerült, de még lose moon. Aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number of them around Hogsmeade. Bocsi. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Yes! Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible. Papi simogatja a szakárát, mint Gandalf. Hát a varázsló vagyok, ne haragudj. Mágus. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. Why would I do this? Seems all risk and no reward. Oh, rest assured, there's very little risk, and there is, in fact, a reward. I will teach you a particularly useful spell. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahomora, that's how. But what about curfew? Curfew!
Nephew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Oh, and thank you. De... most tanítja meg a... Cucum. Hello, Homora! Hello, Homora. Oh, nice. I like that. Használod a QS szikrák mozgatása, amíg mindkét aktiválod. És mit kell csinálnom? Mármint, hogy így... Hát hazudnám, hogy értem, hogy mit csináltam, de megcsináltam. Itt az a kérdés, hogy viszont vannak ilyen magasabb szintű zárak, hogy a magasabb szintű zárak az ilyen tehetség lesz, hogy ki tudjam nyitni? Vagy csak nehezebb? Na, hát egyelőre tartalékoljuk. No one claps eyes on you. This is a restricted area of the castle, after all. Revelio. Hello, Homora. Ó, és ez mindig mini játék lesz. Nice. Revelio. Lipi-lopi. Lipi-lopi. Kedves Mirabel, a drága dotom érdeklődött utánad. Talán meg tudom győzni, hogy ugorjanak be egy-két vajsőrrel, csatlakoznának hozzá, túl régen volt. Sikerült beugranod? Vajon meg tudnál válni néhány növényettől, a ritasabbakat? Trótámadás óta a vásárlók panaszkodnak, hiszed vagy sem, régi zoknik szagára. Úgy tűnik semmi sem tudja elfedni ezt a bűzt. Remélem hamarosan találkozunk a növényekkel, vagy azok nélkül. Barátod Sirona. Fig professzor, megkaptam a legutóbbi bagját. Elnézést kérem a később, mindig rengeteg levelet kapok a Quidditchben nem is olyan rég bevezetett stogging büntetéssel kapcsolatban, amely szerény véleményem szerint modern korba emelte a játékot. Őszintén szólva megdöbbentő, hogy milyen sok néző nem kíván mást, mindig csak a Quidditch őröket teljesen szétlapítsák. Legutóbbi levelének témája illetően biztosítjuk bla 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 bla.
Visszaadhatsz további holdakat. Magasabb szintű. Ó, aha. Akkor kell találnunk sok ilyen holdat, és akkor utána tudja fejleszteni majd nekünk a cuccunkat. Az micsoda van? Revelio. Revelio öntése leplezi a... Mi? Oké. Okay. Revelio. Emlékeztető a személyzetnek, hogy háziban a kivételes munkát végzett kastély rendben, ritkán vannak felkészültek, skibiri bam bam bum. Ezeket szabad petrifikálni, vagy nem nagyon? Nem tudnak ellenségesnek, hogy megcsinálhassam. Aha. Kérdője ott a két kérdője. Itt az egy kérdője. Azt mondja, hogy pók meg 5 az egyenlő 3. A pók az 0, 1, 2, 3, 4, 5. Hol voltam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Az a 8-as. 5 meg 8, akkor az első az a 0. A másik 3 meg 2 meg valami, az 12. Hát 3 meg 2 az a legjobb családban 5 meg 9 lesz az, ami jó nekünk. Az az utolsó, ami hát ilyen csápos lófasz. Kiskazit csókolom. Nem már, de jó, itt van a kincs. Azt hittem már, hogy itt nincs is kincs. Egy szarvú szobor, hát annak a pufi nagyon örülne. Arany sárkány szemüveg. Király. Revelio. Revelio. Rather poorly, I'd say. Is that so? Okay. Revelio. Még jók vagyunk. Belopóztunk itt a tanárcucliba. Revelio.
Megvárjuk egy kicsit, amíg másfele néz. Számít-e? Lehet, hogy nem. This must be the prefect's bathroom. Aloha, Mora. Így nem. Tomf. Wouldn't be so combative if the ministry would allow them to have wands. One of those goblins comes near me. Itt vagyunk a női fürdőbe, aztán mindegyiken ruha van. Milyen játék ez? Életünk egy hazugság volt. I don't think that's what that class is for. She's right. Why don't Aloha, Mora. goblins alone? Így. Mehet a kövi. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue power. Revelio. Lebuktam. Not at the moment, no. Plenty of other perils and pitfalls to send them my way, though. No. Honnan kell újra próbálni? Mondd, hogy nem az elejéről, és akkor barátok vagyunk. De az elejéről. Na, hát srácok, akkor viszont innen fogjuk folytatni a Hogwarts Legacy-t. A héten elég sokat beidőzítettem, szóval haladni fogunk a végigjátszással. Tényleg szeretném végigvinni ezt a játékot, még mielőtt bármelyik más végigjátszásba kezdenik. Úgyis van még mellette a Chaos Gate, szóval amíg ez nincs kivégezve, addig nincs más. Szeretném tényleg, hogy a végigjátszások legyenek. Szóval, ha minden igaz, ez volt az 5. rész. Nem sokára lesz a 6. Fel kell olyan menetrendet, hogyha beírjátok a chatbe, vagy felmentek a discord.gg/paplovagra, akkor ott megtaláljátok a menetrend szobába a pontos menetrendet. YouTube-ra, meg Twitch-re egy kicsit később szokott ez így kikerülgetni, de egyébként általában 2 hétre előre meg van csinálva, most ez a hét van megcsinálva, de majd ezen a héten megcsinálom a jövőért itt, meg így tovább. Lényegi rész, hogy YouTube-on ma Hogwarts Legacy volt, holnap GTA-zunk, holnap után Hogwarts Legacy lesz, utána GTA-zunk, utána Hogwarts Legacy-zunk. Szóval toljuk. Jó hét mindenkinek, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok!